Ezt nézzétek, ezt vásároltam a Kikben, most a tárolóban van, hogy Kira ne lássa meg. Igaz, hogy már 10 éves, de azért még hinni akar ebben a télapos dologban, úgyhogy majd karácsonykor ott lesz a fánál, vagy valahol majd odaállítom. 15 000 forintba kerül, de hogyha úgy volt, hogy mindenki kap egy 20%-os kupont, akinek van Kik kártyája, és azt le lehet vásárolni, de azt hiszem, hogy én 5. terméket vásároltam a kártyával, és ezért kaptam egy azonnali 20%-ost, és akkor gyorsan megvettem, úgyhogy 15 000 helyett 12 000 forintba került. Aztán van egy ilyen lámpa, ez egy kandelláber. Egyébként ez a télapó, ez nagyon nagy, tehát ugye ott a kilincs, amint látjátok, és akkor ez itt, ekkora ez a télapó. Most visszatérve itt a kandelláberre, ide nézzetek, ez annyira jól néz ki, de ebből csak ez az egy darab volt. Látjátok, mint a lobogna benne a láng, aztán közben csak ugye ez egy ilyen kis műanyag, de annyira jól néz ki, úgyhogy ezt vettem még 1800 forintért, ezt nem akartam otthagyni, ezt még a 20%-os kupont miatt megkaptam, akkor vettem. Aztán vettem egy ilyen díszt is, 750 forintba kerül, most gondolkodom rajta, hogy veszek belőle lehet többet, és akkor ez ilyen elég nagy a fára, hogyha többet felakasztok, akkor ez ilyen nagyon gusztal, ilyen kis puha fehér szőrme van rajta. Ezt vettem, még egyébként vicces, hogy már most, szeptember 12-e van, azt hiszem ma. Igen, 12, és hogy már karácsonyi dolgokat lehet kapni, de már múlt héten mondta Alexa, hogy a Kikben karácsony van, a Pepco-ban ugye meg még csak Halloween. És vettem egy ilyen 2200 forintos falovat is, nézzétek meg, annyira szép, nem fából van, hanem nem is tudom, ez pozdorja-szerű anyagból. Ugye ez a préselt fa, és ez 2200 forint volt, nem tudom, hogy mondtam az előbb, na mindegy, de hogy ebből van nagy is, azt nem néztem meg, hogy mennyibe kerül, mert az alja itt hasánál itt eléggé szét volt válva az anyag, tehát azt úgy ragasztották össze két nagy félből, de az is nagyon jól nézett ki, majd lehet, hogy még hoznak másikat, úgyhogy meg fogom még nézni, de azt mondta Alexia, szerint elég ez a picilló, úgyhogy ez ekkora. És akkor itt van ez a kis kandelláber, és akkor itt van a télapó, fejre rátettem azt a csillagdísz, de volt olyan télapó, aminek már a bojtja hiányzott, úgyhogy én azért megnéztem, vagy a festék itt ide az orrára volt kenve, ez egy nagyon szép, és így megfogjátok, és olyan, mint egy nagy baba, tehát olyan jó így megfogni, mint puha a teste, így nagyon cuki ez a télapó, meg hát ennyiért, szerintem ez főleg aki imádja a karácsonyt, én nagyon tanácsolom, hogy menjetek be, és nézzétek meg, miket lehet kapni a Kikben. Meg nagyon jó bögrék vannak, amiket be lehet tenni a mikróba, és meg a mosogatógépbe, ez nálam ugye nem utolsó szempont, hogy azok is nagyon szépek, úgyhogy lehet előre gondolni, főleg ha a gyerek mondjuk karácsonyra az osztályban ajándékoz valamit, de még azon is gondolkodtam, hogy lehet, hogy veszek egy ilyet a tesómnak is, egy ilyen télapót, hogy ő is most csinosítgatja a házát, és hát most nem soká fog költözni, és lehet, hogy akkor oda majd kapnak egy ilyen kis télapót ők is karácsonyra. Úgyhogy ezeket vásároltam most a Kikben. A Lidlben vásároltam a szokásos lepénykenyeret, 149 forintba került egy darab, ezt nagyon szeretjük, vagyis hát én még nem ettem tényleg belőle, amióta veszem, de a többiek nagyon szeretik. A darált pulyka 1999 forint volt, ezt a tökfőzelékhez vettem, amit majd készítek. Az erdész szelet 439 forintba került, én ezt nagyon szeretem. A sertés combsonka 479 forintba került, 96%-os hústartalommal, nem tudom mi a maradék 4, azt nem is néztem, de hogy azért igyekszem úgy vásárolni, hogy minél magasabb legyen a hús tartalma az ételeknek, és hát ugye ezeknek a felvágottaknak, ezt a sült sonkát is nagyon kedveljük, vagyis hát ezeket egyébként Robi szokta főleg enni, 479 forintba került ez is, mint a sertés combsonka. Itt van egy másik sertés combsonka, ez ugye ezen nincs ez a zsír réteg, ez is 479 forintba került.
Aztán ezt nagyon szereti szintén Robi, ez a császárszalonna, 439 forint volt. Aztán ez a sertés szalámi marhahússal, 399 forint volt. Aztán vettem ilyen csemeges szalámit, 639 forint, és ami nagyon fontos, tartósítószer nélküli. Egy előző videóban már mondtam, szerintem pont az előzőben, hogy a téli szalámiban ugye van ez a nátrium-nitrit tartósítószer, és akkor pont ebben a cápák közt néztem, és mondta, hogy hát hogy ott az egyik, aki ez a zuhanykabinos, most nem tudom, hogy hívják, de mindegy, de hogy ezekkel a fürdőszoba alkatrészekkel foglalkozik, és ő volt az, aki mondta, hogy nem eszik téli szalámit emiatt a tartósítószer miatt, és akkor most találtam ilyen tartósítószer nélkülit. Úgyhogy ha lehet, akkor mi is ezt le fogjuk most váltani. Aztán vettem füstölt lazatot, 1099 forintba került, most egyébként 1499 forint az ára. Ezek ugye most mind akciósok voltak. Ahogy ez a pulykavirslis, ez is szintén látjátok, hogy 93%-os, mivel a sertést meg ezeket nem nagyon eszem meg, ezért örültem, hogy most kaptam pulykavirslit. Ez 459 forintba került. Aztán a fehérje bevitelre vettem még ezt a cottage cheese-t, ez nagyon finom feltét pirítósra. Most láttam ilyen jó kis recepteket, amihez hozzá lehet ezt tenni. Ezek egyébként most mind akciósak voltak, 349 forintba került most ez. Aztán erre is kaptam most kedvezményt, sajnos ebből most csak ez az egyféle volt, de nagyon szeretem ezt a szendvics feltétet, 600 forintba került most akciósan, egyébként 749. Aztán ezt a kettőt már teszteltem, ahogy egyébként azt a másikat is, a paprikásat is ettem már, és ezek is nagyon finomak, ezeket még Robi is szereti, pedig ő annyira nem szokott oda lenni a zöldséges dolgokért, de ezek tényleg nagyon finomak, és 349 forintba került most egy dobozzal. Aztán a Pink Lady alma most 999 forint volt, most fogyott is, ahhoz képest, hogy máskor ott szokott megmaradni az egész szinte, mert egyet vesz az ember, de most láttam, hogy zacskós számra vették, hogy akciós lett. Aztán a citrom kilója 999 forint volt, én ebből szoktam kettőt venni, a teához szoktam használni, vagy hogyha eszünk valami szardíniát, vagy tőkehalmájat, azok arra szoktuk rátenni, vagy esetleg lazacra. Aztán Kira egyik kedvence, a japán szilva, 999 forint volt kilója. Aztán a beton kemény, de utána, ha kiteszitek az asztalra egy-két napra, akkor nagyon gyorsan beérik, és isteni finom lesz. Barack, ez pedig 899 forint volt kilója, úgyhogy Kira szokta kérni Robitól, hogy így, mikor ugye már megpúl egy kicsit, akkor így szét lehet ezt törni, és akkor ő sítsúty barackot szokott, vagyis hát annak nevezi, hogy sítsúty, ugye szétszedjük, sítsúty barackot kér az apjától, úgyhogy ezt szoktak esténként enni, és már csak a sárgarépa van hátra, 389 forint volt az 1 kilós sárgarépa. Ezeket vásároltam most a Lidl-ben.
A Lidl-ben vettem ilyen rukkolát, és nem vettem, hanem ezt ajándékba kaptam. Biztos tudjátok, hogy minél többet vásároltok, annál több ilyen ajándék lehetőség van a Lidl-nél. 369 forintba került volna egyébként, meg ezt szoktam is venni, nagyon szeretjük. Aztán ezt a sajtos rudat is elég sokszor veszem, általában szendvicsbe teszem be reggelire, vagy hétvégére. 229 forintba került egy darab. De biztos láttátok már tőlem ezt a kis datója paradicsomot is, ezt is nagyon szeretjük. 599 forintba került egy dobozzal. Aztán a szardínia, ezt azért szeretem, mert ez filézve van, tehát ebben nincsen sem a szálka, sem a bőre nincs rajta. 449 forintba kerül egy dobozzal, és nagyon egészséges. Aztán volt a sushi 2 főre, 2039 forintba kerül. Kirával nagyon szeretjük. Kira, Alexa és én, illetve Martin is, de ő most, tehát Martin meg Alexa most nincs itthon, úgyhogy ezt most Kirával fogjuk megenni. Kirának a kedvence, amiben van majonéz is. Ez a sushi wrap, ilyet még nem vettem, mert mindig olyat veszek, amiben van majonéz, de nem ilyen hosszú, hanem ugye csak ezeket a kis piciket. 1439 forintba került. És ebben még mangó is van. Na, ilyet még nem vettem, az lehet, hogy nem fog tetszeni Kirának. Azt észre se vettem. És akkor volt még ez a kis lazacos, ezt pedig 929 forintba került. Ugye ilyenkor, tudjátok, ilyen csütörtökön van ez a kedvezmény, és nem... Hogy van? Péntektől van a kedvezmény. Most volt rá 20% kedvezmény, úgy emlékezem, hogy ez pedig csütörtökön van, akkor lehet, hogy az Aldiban. Mert igen, mert most péntek van. Na mindegy, azért mondtam, hogy csütörtök hirtelen, pedig tudtam, hogy péntek van, mert hogy akciós volt, na mindegy. Aztán vettem ezt a paprikát, ez nagyon-nagyon finom, 1499 forint kilója. Aztán az újhagyma 349 forintba került, a csomós retek 399 forint volt, aztán a pisztácia volt most akciós, 1899 helyett 1399, és így 6400, azt hiszem annyi lett kilója, 7000 nem tudom mennyi helyett, úgyhogy elég jó áron volt most. Nagyon szép volt most a hegyes erős paprika, 139 forintba került. A tej 342 forint volt. A lila hagyma kilója 699 forint. És a csirkemell 439 forintba került. Van másfajta csirkemell is, ami olcsóbb, viszont abban benne van az a nátriumnitrit, amit a múltkor már mondtam nektek, tartósítószer. Ebben nincsen. Erre majd figyeljetek, azért érdemes a családotok és a saját magatok érdekében erre figyelni, hogy ne legyen tartósítószer, ha nem muszáj az élelmiszerekben. Ezeket vásároltam a Lidl-ben. A Rossmannban vásároltam ezt az aloe verát, mint már lehet, hogy mutattam nektek, hogy Kirának ezt szoktam megvenni, és ez az, ami az immunrendszerét egész télen jól tartja. Én az óvodában találtam ezt az aloe verát, és ott tanácsolták neki, mert elég sokat betegeskedett Kira középső csoportban, egy kis csoportban is, és aztán a középsőnek ugye a negyedénél találtam erre rá, és azóta ezt szed, és utána
nagyon-nagyon ritkán beteg Kira, tehát tényleg ez a... Mondhatni, hogy tényleg így itthon sem marad betegség miatt azóta. Úgyhogy ez nekünk nagyon bevált, ezt mindig úgy adom neki, hogy augusztus végén szoktam elkezdeni, és aztán június közepéig, tehát az iskola végezetéig adom, és utána pedig egy ilyen kis kupakkal kell egyébként belőle adni, és utána pedig szünetet tartok. Aztán, hogyha valaki esetleg köhögne, ezt még nem próbáltam ki sosem, de ez az alkoholmentes Echinacea. Ja, igen, ez egyébként 4500 forint volt, 4500, az Echinacea pedig 1800 forint. Aztán nekem nagyon beváltak ezek a száraz samponok, ezt már múltkor is mutattam, hogy vásároltam ilyet. Ez most 1700 forint volt darabja, és a Schaumol pedig 1100 forintba került. Aztán találtam még 2 ilyen kézkrémet, 799 forint volt darabja, egyébként előtte meg azt hiszem, hogy 3000, ugye ezek most le voltak akciózva. Az egyik az ilyen anti-aging krém, a másik pedig az egy hidratáló kézkrém, kókuszos kézkrém. Úgyhogy meglátjuk, hogy milyenek lesznek. Ezeket vásároltam a Rossmannban. Mindjárt jön a Halloween, találtam is a Pepco-ban egy ilyen denevért, bár nagyon gondolkodtam rajta, hogy Kirának valóan még ilyen plüss, de annyira cuki ez a kis denevér, és tudom, hogy szeret valamit így magához ölelgetni, hogyha bármilyen ünnep van, úgyhogy úgy döntöttem, hogy ezt most megveszem neki. 1800 forint volt a Pepco-ban. Volt még egy figura, de most nem is emlékszem, az mi volt, lehet, hogy macska, na mindegy, de hogy ez nagyon kis cuki volt, úgyhogy kap majd egy ilyen denevért. Találtam ezt a 2-t, ez egy bosszi, ugye, meg egy múmia, 700 forint volt darabja, ezek ilyen lufik, tavaly is fújtunk föl neki szellemet, úgyhogy az is nagyon tetszett neki, úgyhogy most majd ezeket is felfújjuk. Aztán találtam még ezt a Halloween-i lufit, ami ledes, oda is van írva, 15 órát bír egy lufi, és akkor van ugye ez a tökfej, meg a szellem lufi, úgyhogy biztos, hogy ennek is nagyon fog örülni, nagyon szeret minden ilyet. Aztán találtam egy ilyen lámpát, ez elég ilyen kis gyenge anyagból van, de szerintem nagyon jó pofa, hogy ilyen kis lila, és ez pedig, ugye megnézem, mennyibe került, 1500 forint volt ez a lampion, és akkor itt kell bekapcsolni, és ilyen kis klasszul világít. Szerintem nagyon jól néz ki egyébként ez is. Hogy egy ilyet is kap Kira, és nagyon szuper 2 ilyen növénybe rakható figurát. Ez volt az első, amiket észrevettem. Egy ilyen macska, és akkor ezzel kell beleszúrni majd a virágföldbe, ugye kültérre meg beltérre van nekünk bent is nagy kaspónk, meg kint is. Van egy fekete macska, illetve találtam egy ilyen szellemet, ez is marha jól néz ki, úgyhogy érdemes bemenni a Pepco. Most pakolták egyébként ki őket, az a fura, hogy azt mondja Alexa, hogy a Kikbe már karácsony van, tehát ott már a Halloween-on túl is vagyunk, még el sem volt Halloween, meg én még egy darab cuccot ott nem is láttam, de úgy látszik, hogy arról teljesen a Kikesről valószínűleg lemaradtam, úgyhogy ott már csak karácsonyi dolgokat tudok majd vadászni. Úgyhogy siessetek, ha karácsonyra bármit is szeretnétek a Kikbe kapni, mert ugye elég gyorsan el szoktak egyébként fogyni a cuccok, főleg az ilyen jó dolgok, úgyhogy ezeket vásároltam most a Pepco-ban.
A Lidl-ben vettem 2 ilyen mogyi popcornt, 999 forint volt darabja, nálunk ezek nagyon gyorsan el szoktak fogyni, meg filmekhez szokott kira csinálni, vagy ha Alexával filmezik, vagy a családdal, de mi is szeretjük egyébként. Aztán találtam egy ilyen tejberist, megnéztem, hogy milyen anyagok vannak, és hát mik az összetevői, ennek még egész normális. Én is szoktam tejberist készíteni, de ezt legalább így Robi el tudja vinni, mert egyébként ez az ő kedvence a munkahelyére. És ez a 4 darab 799 forintba került. A petrezselyem gyökér 689 forint volt, ez nagyon szép, majd csinálok borsólevest. A mangó az most akcióban volt, és úgy volt, hogy az első darab 599, és a második darab az pedig 200 forintba került, és egyébként nagyon szép most, mert volt egy időszak, amikor nagyon csúnyák voltak, ilyen penészesek. Az avokádó darabja 300 forint volt, a nektarin kilója, nagyon szép ez a nagy nektarin, 899 forint volt, a piros alma kilója 499 forint volt, a sushi 2039 forint, ez 2 főre van írva, ez simán 1 főre elég. Ilyenkor mindig akciós pénteken. Aztán vettem ilyen mogyorokrémes croissant, azt mondta, hogy ez nagyon finom, 299 forint egy darab, a Spárba 500 forint egy darab. De nagyon szép volt ez a kis fürtös paradicsom, 1299 volt kilója, 1400 forint volt a lazac. Aztán ez a vegán ilyen kolbász, ez nagyon-nagyon finom egyébként, és 899 forint. A csirkemell 439 forint volt, szalámi 499 forint, a virsli 799 forint, de most volt rá 160 forint kedvezmény, a sertés karaj 479 forintba került, ugye ez paprikás, ez meg a sima, és nagyon szeretjük ezt a burrátát, ez pedig 540 forintba került. Ezeket vásároltam a Lidl-ben. Vettem tejet, 342 forint volt, egyébként most az Alpro tejek 699 forintba kerülnek, abból is vettem 5 darabot. Aztán a purpur kenyér, az 599 forint volt, ezt rendszeresen vásárolom. A liszt 239 forint volt. A kakaós csigák 200 forintba kerültek, most lejött belőle 20%, mert van egy ilyen kupon. És ezt a vadkovászos kenyeret rendszeresen vásárolom, most burgonyásba vettem, ilyet még sose vettem, mert sajnos a teljes körlésű meg volt égve. 1100 forintba kerül, és most lejött belőle ebből is a 20%, de nagyon finom. Szerintem ennél finomabb kenyér jelenleg egyik üzletben sincsen. Aztán ez a palermói paprika, ez nagyon-nagyon finom, 1199 forint volt kilója. És Robi imádja ezt a tökmagot, 799 forint, egy zacskóval, nem olcsó, de nagyon finom, és ezekből is ugye lejön most a 20%. Ezeket vásároltam a Spárban.